az éjjel elkérik a lelkedet. Aragrin keresztelen, Aragrin az éjjel elkérik a lelkedet. Az éjjel elkérik a lelkedet. Aragrin az éjjel elkérik a lelkedet. Az éjjel elkérik a lelkedet. Te vagy itt, Hanzi? Mi mindent nem álmodik az ember? Nem is szükséges álmodalom, csak nézd meg magad a tükörben. Hanzi, ez az én képem. Valóban, ezt a bolondságot. Bolondság? Hanzi, mit jelent mindez? Hogy mit jelent? Úgy látszik, hisztérikus vagy. Kell, hogy feltétlenül jelentsen valami feleség egy kép. Igen, te magad is jól tudod. És ez a különös álom. Hagyj végén kb. Ilyen esztelenségekkel. Katorában csöndök a kávét. Hanzi, hallod mi ez? Hallom, Károly, de azt is hallom, hogy te hiába valóságban beszélsz. Tehát vendégjön is azért tudatodra, hogy megrémült mint egy vénasztal. Igen. Vendég jön. Az utolsó vendég. Parancsoljanak, szabad töltenek? Nem, köszönöm, Vanna, majd én rögtön az igazgatósnak, hogy nincsen visszakész. Kérem, Vanna, nézzenek, hogy mi a baj az én kis kutusomnak, és kérem, legyen rá gondolj megszólítozódás. Köszönöm. Csak Károly adott neked kávékőd, és héten is feleségedhez. Na, csak hogy már csend van. Nem értem magamat most este. Olyan nagy szorongás vett rajtam erőt, hogy nem tudok szabadulni tőle. Ne csinálj dolgokat belőle, gondolj a szívedre. Nem vigyázz a megszolgatás. Először az álom, aztán a kép. Majd végül kinn a kutya. Kell, hogy jelentsen valamit. Roppant könnyű a magyarázat. Annak pont körülhetett és egy kép tervén maradt. És amikor megpróbáltam megigazítani, az ő kiesett a falból, és a képlet kicsúszott a kezemből. Bárcsak igaz volna, amit mondasz. De még te magad sem tudtad, hogy milyen kép esett le. Itt ültél, amikor felébredtem. Hát igen, itt vagyunk.
Sohasem akartál nekem hinni. Sohasem bíztál benne. Na, ebben az esetben benned van a hiba. Sohasem törekedtél arra, hogy elverd a bizalmamat. Igen, persze. Örökké ez gyanúsítgatás. Hallod? Már megint? Én magam megyek. De ezen eligazod. Anna? Mondd meg nekem őszintén. Mit tennél, hogyha tudnád, hogy ebben a ruhában, amiben most vagy, még ma meg kellene halni? Ebben a ruhában? Nincs ebben a ruhában semmi. Mire céloz az igazgató úr? Nem erre gondoltam, Hanna. De ha tudnád, hogy még az minden meghalsz. Különös dolgokat kérdez az igazgató úr. Nem is tudom, mit mondjak. Meghalni nem is lehet olyan rossz. Élni sokkal nehezebb. Persze, ha igazán éltünk. Ide figyelj ma. Te vagy az egyetlen, aki megértesz engem. Amikor azt mondtam, hogy ma meg kell halni, nem rá gondoltam, hanem magam. Az igazgató úr, de te? Nem. Különösebben nem. A szívem kissé érzem ma este. De ez nem ettől van. De nem tudom, mi van velem, Hanna. Még az éjjel meg kell halnom, de én nem akarok meghalni. Érted, Hanna? Nem akarok. Ha egyszer meg kell halni, nem kérdezi senki, hogy akarok-e. Nem akarok. Szeretem az életet. Bár nem adott többet annál, mint amennyit adhatott volna. De hogyan állhatok meg? Úgy értem, hogyan állhatok meg Isten előtt? Tudom jól, Hanna, hogy nem hittem soha semmiféle Istenbe. Nem voltam olyan soha, mint te, Hanna. És mint ő. Ő élette, bizonyára megszabadultam volna. Akkor délután pihentem. Álmomban minden eltűnt a szemem előtt. Egyedül álltam egy hatalmas terembe, és olyan hangot hallottam, hogy még a csontjaimban is éreztem. A hang ezt kiáltott. Hagrid, te esztelen, még az éjjel elkérik a lelkedet. Kiáltani próbáltak, de nem jött hang a torkomra. Ekkor ébredtem fel arra, hogy leesett a képem a falról. Mindjárt ezután ugatni kezdett a kutya. Nem lehetett kivelni. Még az éjjel meghalott. Anna, nem lehet, hogy az emberek csak álomban, vagy látomásban látják Isten. Csak látomásban? Igen, valahogy így van. Az emberek nem tudják, hogy valóban Istennel találkoznak, vagy nem akarják tudni. De amennyire valóban Istennel találkoznak, úgy remeg előtte az ember. De azt tudom, igazgató, hogy egyszer mindenkinek szemtől szembe kell állnia Istennel, és reménytelenül fognak térdre hullani. Még az igazgató úr is. Én is? Tehát te is azt mondod, hogy még az éjjel meg kell halnom? Azt nem tudom, hogy most éjjel fog-e meghalni. De azt tudom, hogy amit ma álmában látod, az igaz lehet. Így hát fel kell készülnie. A Szentírásban megvan írva, készülj, hogy találkozhass Isteneddel.
Miért? Úgy gondolod, hogy nem vagyok rá készen? A legtöbb ember nincsen kész az Istennel való találkozásra. Erre rendszerint nem fordítanak időt. Te jobbnak tartod magad a többi embernél. Tehát készen vagy, ugye? Igen, készen vagyok, hála Istennek. De nem azért, mintha jobbnak tartanám magam a emberrel, hanem azért, mert az Istennel való ügyemet rendeztem. Rendezted az ügyedet? Volt valami elrendezni való? Hogy lehet mindezt most elintézni? Most még az éjjel? Anna, nem tudok meghalni. Neked segítened kell nekem. Csak egy valaki segíthet mai eligazgatónak, és ez Isten. Igen, nagy különbség van köztünk, Anna. Közted és köztem. Igen, de nagy hasonlóság is. Mind a ketten bűnösök vagyunk. Na már, megint ez a szörnyszó. Bűnös. Inkább bűntől el kell szakadni, csak ezután nyerhetünk bocsánatot. Nem beszélnél így, Hanna. Ha tudnád, hogy mit hordozok a lelkiismeretemben. Lehet, hogy egy rosszal többet tudok, mint az igazgató gondolja. De nem tudod, hogy... Több mint 20 éve vagyok ebben a házban. És tudod? Igen. Anna, megvernél rá esküdni? Tudod, hogy ezt az otthont mire építettem? Nem szükséges esküdöznöm, de azt tudom, igazgató, hogy ez az otthon, amelyben él, nem lett volna szabad megszületnie. Mondd meg, Hanna, nyíltan és őszintén. Úgy gondolod, hogy ezt az otthon a bűnre építettem? Igen, így gondolom, és ezért nem lehet ez az otthon sohasem boldog. Hát, ilyen vagy Hanna. És én bolond. Még jót feltételeztem rólad. Te pedig. Itt jártál nap mint nap ebben az otthonban. Mint egy nyomorult kép. Úgy nézted a környezetedet. Minden oldalról szemben tartottál. Méregettél. Megfigyelted, hogy nem töltöm be a mértéket. Beszéltél róla. Bemocskoltad a nevemet. Innen eredte hát a sok gyanús tekintet minden oldalról. Elrontottál meg mindent. Most már értem. Kim vagy. Rágalmazó. Na eredj az utadon, Hanna. Eredj! Elmehetek. Sohasem hittem volna, hogy kiűznek ebből az otthonból, de legyen, ahogy parancsolja. Elmentem volna már régebben, 7 évvel ezelőtt, ha nem mondtam volna le erről, ő miatta. Ő miatta? Hát ő mondta el? Nem. Ő nem mondott el semmit. Helyesebben csak egyet. De ne gondolja, igazgató, hogy lelepleztem, vagy elárultam volna. Az, amit tudok, sohasem hagyta el az ajkomat. Azt elviszem magammal a sírba, még akkor is, ha ma ilyen kiűznek ebből az otthonból. Eddig is csukva tartottam a számot. Ezután is hallgatni fogok. Az utolsó napig. Ő élet. Tehát nem mondtad el senkinek? Egyetlen embernek sem? Nem. Még valami. Nem csak Anna. Tud erről valamit a mi lányunk, Pirkó? Az én számból egy szót sem tud erről Pirkó. Tudom, hogy az apját mindennél többre becsüli. Mindennél többre. Nem ismerő engem. Mindenkinél jobbnak tart engem, akinek az egész eddig élete hazugságra épült. Anna, nekem meg kell szabadulnom ebből a nyomorúságból. Pirkónak mindent meg kell tudni. Hol van most? Hívd ide. Meg kell vallanom neki. Ne igazgató, nagyon kérem, ne. Hagyja Pirkót. Hagyja az a fiatal lelkét. Ha most bármi ilyesmit elmondana neki,
Könnyen kárt tehetne benne. Úgy értem a lelkében. De hát te mondtad, hogy rendezni kell a dolgokat, így hát el kell mondanom. Nem kell mindent így bevallani. Firko sohasem volt bizalmas ahhoz a másikhoz. Igenis tisztelte őt, de anyja helyette én voltam, ezt merem állítani. És én ismerem az ő tiszteletét. Ha most bármi ilyesmit elmondaná neki, könnyen kárt tehetne bennem. De nekem akkor is bocsánatot kell kapnom Hanna. És ő, aki megbocsáthatna, halott. Egyedül Firko ad bocsánatot. Isten ad bocsánatot. Ő ellened vétkezem. Ha majd vele elintézted, nekem is lesz mondani való. Mondani való? Beszéljen most Istennel, és Krisztus véréért kérjen tőle bocsánatot. Krisztus vér. Mit jelent mindez? Honnan licés készítsd a vacsorát? Férjét kapok, amikor hozzád mentem, de csak most látom, hogy holmi pipotya fráter vagy. Mi történt veled, Károly? Az álomtól való félelmedben egy szolga kezdetleges hitével gyújtod magad? Hogy Hanna te lelki gondozó? Ki látott ilyet? Ha igazán vallásos akarsz lenni, miért nem beszélsz a lelkipásztorral? Ugyan, Károly, ne hagyd, hogy zajba bolondságot, hogy apró és álmok megzavarod. Nézd, neked is lehet, hogy megrázkódtatás nem tesz jót a szívednek. Igyellek pomára és feküdj le, máskére kártyapaltalanodom. Majd érzed. Én elmegyek haza, hogy csak egy kellemesen az estét. Ne nevezd Hanna hitét kezdetlegesítnek. Az ő kereszténysége minden esetre jobb, mint a te vagy az én kereszténységem. De Károly, mi mindent beszéltél itt az előtt? Krisztusért és kereszt és vér, amikről ők beszélnek. Micsoda ízléstelen dolgok ezek, nem gondolod? Nem nekünk, magánkeveknek vannak. Majd az ő hitében hallás. Ez való neki, az öreg végig asszony. De nem Havi igazgató úrnak. De való volt a feleségemnek. Nekem? Nem. Neki. Nem, valóban kicsi gonosz voltam, de nem értem, hogy miért hozod őt mindig elő. Mintha csak ő jönne az álmaidban, gondolataiban és szeretetedben. Kérem, már annyit is törődsz, Károly. Jó, hogy a testét elleném rágatol. Vagy te magad is halott vagy már? De én nem haltam meg még. Kellemes estét, ha igazgató. Ezen az estén én fogok. És ezen az estén én meghalok. Legjobb volna telefonálni az egész igazgatósági tanácsnak, és kérni, hogy most rögtön nézzék át. Hogy a fráter igaza volt. Miért engedtem, hogy betörjön az életembe? Azt mondta, nem törődtem vele. Való igaz. Különös, hogy így viselkedtem. Különben nem az ő felfogalkodottsága kényszerített rá erre? Ráhagytam, és elvesztem.
minden ellenállás ravaszul elhárított a múltból, mielőtt még jött volna. Engem meg egyszerűen álomba szorított. Miért ébredtem fel csak most? Én nyomorult bolond. Valóban Pipolyja fráter voltam. De ezen az estén én új erőre ébredek. Ezután világosan cselekszem. Ki az oka ennek? Ő, aki betört az én világomba, és szétrombolta azt. Őt kellene falhoz állítani. Őt kellene megbüntetni. De ő minden lelkiismeret furdalás nélkül él. Ezen az estén én élnék. Ja. Nem először van ez így. Vele együtt érkezett ez is ebbe a házba. Fáradt vagyok. Halálosan fáradt. Amikor az élet megfoszt minden örömtől, még mindig hátra van az álom. Ezt senki nem veheti el tőlem. Még az éjjel? Hogy is volt? Valami álmot láttam meg. Az álmodás úgy volt benne szó. Élekről. Ez csak álom volt. Ezt elfelejtettem. Ez itt a feledés. Aludni. Belejtem. Álmodni. Már megint. Mindezek után is. Szüksége van neki rá egyáltalán. Egy pillanatban megérkezhetnek a vendégek. Kik jönnek? Az igazgató testvére, és még egy jó. Hála ígérték. Küld el őket, Hanna. Nem akarom látni őket ma este. És töltsd tele. Más gondja is lehetne az igazgatónak, mint a pálinka és a pohár. Mit mondasz? Talán elfelejtkezett igazgató az álomról és a képről? Hanna, adnod kell! Igen, adnod kell! Hanna! Isten igéjét. Hát igen, igazgató. Először látja ennek. 7 éven át, amióta megjelent ez a pálinkás üveg a házban. Gyáva voltam. De most már elég. Mielőtt virrat, úgyis elmegyek. Ha tudnám, mit szenvedtem, valahányszor bugykossal láttam a kezében. Tudom, ő mennyire szenvedett volna. Valahányszor italt kért. Szembe kellett volna szállnom. De gyáva voltam. De egyet mégis sikerült elérnem, igazgató. Igyekeztem ilyenkor Pirkót távol tartani, nehogy ilyennek lássa az apját. Őről egészen más fogalmai vannak neki. De ez nem mindig sikerült. Ő már látta ilyennek az igazgatóra, és úgy sírt szegényként.
Hát, sírt, amikor ilyennek látott. Ő, aki egyedül ezen a világon, aki szeret engem. Micsoda csalódást okozhattam neki. Megsebeztem szegényt. Gondolja, képes volni. Hanna, akkor ez kellett nekem. Nem igazgató úr. Nem kellett ez akkor sem. Csak gyáva volt, és megtudott. A pálinka nem gyógyít sebeket. Igazgató úr, én már őszintén beszélhetek, mert én már öreg vagyok, és eléggé ismerem az életet. Tudom, hogy mi az igazgató úr tőkelme. Tudom, hogy most ő is házon kívül van. Tudom, hogyha akarná, sem tudná itthon tartani. Tudom, hogy megpróbált már mindennek véget tenni. Ez lett volna az. De hála Istennek nem merte megtenni. Van valami, amitől az igazgató mindig is félne. És ez a halál. A felesége az én karjaimban halt meg. Az ő halálát sem bírta nézni. Nézze, igazgató úr, ez a pisztoly semmire nem jó. De van egy út, amit még sohasem próbált. Ezen az úton járok én is, és ezen az úton járt ő is. Minden sebbe gyógyul. Lépjen erre az útra. Nem. Hanna, mindent nem lehet. Nem vagyok rá képes. De lehet, igazgató úr. Nem olyan nehéz ez, mint gondolja. És végül is jobb mindent tisztázni, mint ilyen feszültségben élni. Aztán meg... Nem. Most már megyek, hogy legyen egy kis csöndje. Beszéljen Istennel. Istennel. Ő hol van? Számunkra ez annyira hidegen. Megjelenik-e nála mindenki? Nem hiszem. Én félénynek születtem. Pikodjak rá, de igazából miért engedtem, hogy betörjön az életembe, és szétszülessze az otthonomat? Azért tettad, hogy Nyomorult ellenállások. Miért ragaszkodtam az italhoz? Mert nem mertem az igazság szemébe nézni. Miért vettem ezt a pisztolyt? Mert féltem az élettől. Anna mondta, hogy mindig féltem a haláltól. Igazad. Most meg kell tennem. Jöjjön. Igazgató úr, a vendégek az előbb itt voltak, de ahogy parancsoltak, elküldtem ebben. Köszönöm, Anna. elmentek.
Vegyék el az értékeimet, az otthonomat, amit csak akarnak. Pirkó, kislányom. Apa, mi van veled? Miért nézel ki rám? Semmi gyermekem, csak látni akartam. Mennyire hasonlít a szíves. Pirkó, szólj csak az urak után. Én most mentek el. Hívd vissza a szalmodot egy pillanatra. Most meg kellett vennem. Vegyék el az értéket. Mindent! Pirkó! Várj, magam megyek! Szalmod! Szalmod! Jaj. És vitte a jegyzőkönyvet. Értem. Érted? Anna, mi történt? Édesapádnak valami dolga volt még az ellenőrrel. Mit jelent mindez? Nem tudsz hol a hangban? Bizonyára valami vállalatügyet, valami számadási ügyet úgy élek. Olyan különös van. Valami történt. Én is azt hiszem, hogy valami történt. Édesapád ugyanolyan akar lenni, mint édesapád volt. Keresztül. Ha mertem, mondom mindent, amit csak tudsz. Nem hiszem, hogy el tudnám mondani Pirkó. Ő látja, milyen szegénynek élek Isten nélkül. Nem értő Isten nélkül. Nincs neki semmi hibája. Én tőle sokat hívott. Nem fordult el egy abban, de vannak. Aztán meg is őszülött életeit van. Eleinte gondoltam, nem volt baj, de az utóbbi időben, igen, hiszen ezt elmondhatom neked. Egyszer hallottam apát és őt beszélgetni. Nem vettek észre, és hosszasan beszélgettek. Olyan kemény és hideg volt apámhoz. Egész este sírtam. Igazad van. Édesapád jó ember, de nem állhat meg Isten előtt. Annak, te túl hideg vagy. Isten sem ilyen kemény, mint te. Úgy érzem, mintha valami szörnyűség vonatkozik valahol. Nem a halál a legrosszabb, ami történhet. Gondolod, akkor azt hiszi, hogy meghal. Anna, figyelj! Azért akarja lenni, mint édesapám volt, és amilyen édesanyám volt, és amilyen te is vagy. Mondd, komolyan azt hiszi, akkor meghal. Mindig készen kell lenni a halálra. Még akkor is, ha nagyon távolinak látszik. Még ha sokkal közelebb lehet, mint gondolnánk. Igen, mindig. De miért nem érsz erre? Akkor arra gondol, hogy meghal. Nem szükséges, hogy aggodalmaskodj, gyermekem. A halál nem jön idő előtt, csak amikor Isten akarja. Nagyon megérztették annak. Mondd el az igazat. Mondott valamit az orvos? Nem. Az orvos nem mondott semmit. Nem kell félned. Elmondom, hogyan állnak a dolgok. Édesapád, amikor ma délután pihen, egy álmot látott.
Álmában egy angyal szólt neki, hogy még ma éjjel elkérik a te lelkedet, készen vagyok. És leesett a képe a falról, és a kutya is vonítani kezdett. Mindez nagyon megfélemlítette. Készen akar lenni, ha valóban Isten eltalálja szólítani. Magad is tudod, és elég ismered a körülményeket. Édesapádnak gyenge a szíve, és éppen az sem segített rajta, hogy nyugodt. Nem kell félned, kicsit írva. Most uralkodnod kell magadon, ő miatta. És ne engedd, hogy csak meg is sejtsed, hogy te tudsz valamit. És ha elmond neked valamit, kedvesnek kell lenned. Nehogy elszaporítsd a gondjait. Most jön, siess, már hallatszanak a léptei. Na, hál' Istennek, ezt is megtettem. Hogy meg volt döbbenve? Ezt a választmány elé kell vinni. Így mondta. Csak az hozhat döntést. Legyen. Én már döntöttem magam felől. Nincs többé az a szörnyű vívódás. És állandó félelem, hogy a rovansnál rájöhetnek valamire. Felszíni, gondtalan öröm sem lehet. Hála Istennek vége. És most jöhet, aminek jönnie kell. Újság. Megszégyenítés. Talán börtön. Helyes csőd. És most mégis könnyen. Legalább egyetlen ember lenne, akivel most beszélhetünk. Ha élne még Erzsikén. Senki sem értett meg úgy, mint ő. Amíg ez a másik nem jött, és nem csúfolt meg minden. Igaz is. Majdnem megfeledkeztem róla. A legrosszabb még hátra van. Mindent el kell mondanom Filipónak. Mit fog szólni? Ha neki rossz lesz hallgatni, hát nekem még rosszabb elmondani. Pirkó? Pirkó! Azonnal szólok neki, igazgató úr. Fent van a szobájában. Csak legyen valamit el kell mondani. Beszélünk vele. Hogy van? Mennyire hasonlít a kezed édesanyám kezét. Emlékszel a valójúra? Anyám tudott. Valóban ez az első gyűrű, amit tőle kaptál. Ó, olyan nehéz beszélni. Azért csak mondjam. Hát, ha könnyítesz magadon. Talán sejtek is belőle valami. Tudsz valamit, Pirkó? Valamit tudom. Ki beszél neked erről? Hanna? Igen, mert nem hagytam meg egyébként. Miért faggattad őt? Beszélj, mit tudsz? Tudom, hogy te esetleg. Nem. Pirkó. Ezt nekem kell elmondani.
elmondanom, mert én vagyok a bűnös. De apa, nem vagy te bűnös. Ugye, Anna azt mondta neked, hogy igen jó véleménnyel vagy róla. Te vagy a legarancsabb és legdrágább apukat földvilágségen. Kislányom, ne beszélj így, mert ha mindent elmondok neked, nem fogsz többé így beszélni. De igen, apa, hiszen te jó vagy. Senki sincs a világon olyan, mint te. Kislány, szavaid fájnak, mint a törés a szívem. Mert én nem vagyok jó. Én vagyok az oka édesanyád halálának. De apa, hogy mondhatsz ilyet? Azért, mert igaz. Te akkor alig 10 éves lehettél, de azért emlékszel bizonyára, hogy édesanyád beteg volt. Sokáig feküdt ágyba. És akkor jött ez a másik, akivel most házasságban élek. Már akkor hatalmába kerített. És én engedtem. Aztán beteg volt. Én ritkán mentem be hozzá. Ha be is mentem, örültem, ha minél előbb szabadulhatott tőle. Egyszer egyenesen meg is kérdezte. Én megharagudtam és úgy beszéltem vele. Akkor lett súlyos beteg életemben. És azután egyre csak rosszabbodott az állapota. Én ritkán mentem be hozzá. Ha be is mentem, örültem, ha minél előbb szabadulhatott tőle. Azért mondtam el ezt neked, Kirkó, mert meg kell bocsátanod a pármat. Gyermeknek, elválunk egymástól, Kirk. Meg kell bocsátanod. Kirkó, elválunk egymástól. Meg kell bocsátanod apádnak. Gyere. Kérlek, adj bocsánatot. Kirkó, nézd ezt. Apa! Gyermek! Sohasem szerettem ezt a másikat. Behálózott engem. Apa, hagyjál! Azért én megpróbáltam mindent. Kirkó, meg kell bocsátnom. Apa, hagyjál! Hagyjál! Nem mondtad, hogy bármit elmondhatok. Most az egyszer. Jöjj vissza. Ilyesmit megbocsájtani? Soha, soha. Ezek után látni sem bírom őt. Utálom őt. Félek tőle. Igen, gyilkos. Megölte az édesanyámat. Örömet akart kapni az élettől. És ezért édesanyámnak meg kellett halnia. És édesanyám csak feküdt az ágyban. Nem szólt semmi.
Anyám, édesanyám, mindenki gonosz ezen a világon. Csak te vagy egyedül jó, Anna. Mindig veled akarok maradni. Sírjál csak, gyermekem. És majd, ha egy kicsit megnyugodtál, mondok neked valamit. Ugyan most. Mondom, ha uralkodsz magadon és figyelsz. Figyelek. Emlékszel-e a Bibliából arra a történetre, amikor Jézushoz hoztak egy bűnös asszonyt? Annak ugyanaz volt a vétke, mint édesapádnak. Azért hozták, hogy megkövezzék. A megváltó sohasem fogja meg kővel a összetört szüveg. A bűnösöket, a megbánás nélkülieket ő keményen megítéli. De a meglepett láncálat, és sohasem törje el. Ide figyelj, írtó! Ha az ember megbánja a bukását, és el akar szakadni attól, meg kell neki bocsájtani, és nem kővel megdobni. De megtartottad magad tisztának, mindmáig ettől a bűntől, és Isten őrizzen meg, hogy halálodig megtartsd magadat. Nem, Hanna, ne beszélj így. De igenis, te még tiszta vagy, minden esetre ettől a bűntől tiszta. De figyelj csak ide! Édesapád szíve mélyéig megtört, egész lelke megrendül, és bűnvallást tett. Édesapádat nem ez az éjszaka győzte le. Gondolj csak el, mibe került ez neki? Olyan mélyre megalázta magát, amennyire egy férfi képes, ráadásul a saját lánya előtt. Tudom, hogy téged mindennél jobban szeret ezen a világon. Az édesanyád iránti szeretet sem halt a szívéből. Most minden szeretetét te felé fordítja. És nem tudom, hogy valóban meghal-e, ez Isten kezében van. De gondolj az édesanyámra, Hanna. Ha megbocsátok apának, nem csalom meg őt. Nem mondtam még mindent el. Valamit még közölnem kell veled. Amit soha eddig senkinek nem mondtam el. Az édesanyád az én karjaimban halt meg. Ezt tudod. Veled voltam akkor egész éjszaka. És akkor mondta nekem, hogy sohasem szabad elhagynod Pirkósad uramat, és még azt is mondta, ha egyszer megalázkodik és összetörik, mondd meg neki, hogy megbocsátottam. Hanna, nézd! Itt van. Gyermekem! Micsoda borzalmas éjszaka! Mindezek után ugyanaz a békétlenség. Semmi nyugalom nincs a szíved. Te beszéltél Hanna elrendezésről. Azt mondtad, meg kell tenni. Tudom, hogy meg kellett tenni. De Azt nem tudom, hogy helyesen látom a dolgokat, igazgató. De azt tudom, hogy a végső számadás még hátra van. még hátra? Igen. Nagy dolog, ha emberektől kapunk bocsánatot. De még nagyobb, ha Istentől. Hiszen végül ő ítél meg minket. Nem, ha. Kényszerű sürgetést éreztem. Valami belső erő hajtott. Egy férfi uralkodik a bensőről. Nem tudtam. De van valami, amit egy férfinak is meg kell tenni. Egy olyan valami, amit semmilyen világi hatalom vagy más egyéb nem tántorít. És én most megtettem ezt a valamit. Nekem az a nézetem, hogy az igazgató helyes úton jár. De
de a végső számadás még hátra van. Istennel? Igen, Istennel. Nagy dolog, ha emberektől kapunk bocsánatot, de még nagyobb, hogy Istentől, hiszen végül ő ítél meg minket. Nem sokat értek ebből, Anna. Annyira új minden. Tudod jól, Anna, hogy én sohasem hittem semmiféle Isten. Még ezen az éjszakán sem. Valóban. Hiszen tőle ezt ha ez hiperpercet. Magukban a dolgokban sohasem hagytam előtt, de mindig megpróbáltam őt távol tartani, és azt mondani, hogy ő nincs. Ma éjjel mégis közelebb került hozzám. Nem lehet többé tudni. Tudja az igazgató, hogy mi az evangélium? Igen, amit a templomban olvasok. Igen, de maga az evangélium az az örömhír, amit a templomban olvasott szöveg magában foglal. Ez pedig így szól. A Krisztusért nyitva az út Istenhez, az ő engesztelő áldozatáért, bizalmam az Istenhez. Tudom, hogy sohasem jutott volna el a Golgotához, de ha ma egyáltalán van segítség, nem másra van szüksége igazgatóra, mint a Golgotára. Nem vagyok pap. Bocsásson meg, hogy nem tudom világosabban megmagyarázni. De igenis pap vagy. Az én házamban te pap vagy. De most azt mondd meg nekem, hogy mit kell tennem. Minden bűnével Istenhez kell mennie. Hát tehetem ezt? Merje tenni Krisztusért. Minden megbocsátatott. Gyertek, törvénykezzünk, azt mondja az Úr. A bűneitek vérvörösek is hófehérré lesznek. A bíbor színek is fehérré lesznek, mint a gyapjú. Ezek a szavak Isten üzenetei személy szerint az igazgató úrhoz. Minden megbocsátatott. Igaz lehet ezt a... Kérlek, olvasd újra. Gyertek, törvénykezzünk, azt mondja az Úr. A bűneitek vérvörösek is hófehérré lesznek, mint a gyapjú. Mint a gyapjú. Anna, biztos vagy abban, hogy nem tévedsz? Biztos, ha nem így volna, ez a könyv mindenestől tévedés volna, és senki sem menekülhetne meg. Minden megbocsátatott tehát. Ó, Anna, most egyszerre úgy érzem, mintha szétrobbanna a szívem. Minden megbocsátatott. Igazgató, még egy üzenetem van az első feleségétől. Azt mondta, ha egyszer megalázkodik és összetörik, mondd meg neki, hogy megbocsátottam. Most átadtam ezt az üzenetet. Tudom, hogy ő is így akarta volna. Hogy megbocsátott?
Erzsikém még erre is képes volt. És én ilyen hitetlenül értem. Minden megbocsátom. Minden semmi vélet hamul. Megbocsátom. Nézd, csak várnál, micsoda családias idő, kellemes együttét gondolom éjszakai összejövetel. Az igazgató talán bizony el is tér? Valóban, Hanzi. Amint te házon kívül voltál, úgy ember lettem. Most már elég a színjátékban. Na, miről ezt többé megértetted? Ez a könyv nem a tiéd. De ez az Imperium. Fogod őt, ismered utamon? Nem, ő nem a tiéd. De gyermek, egészen elment az eszed. Nem, te azonban nem mondhatod jobban a magadénak apát, mint a tolvaj lopott Holmi. De az enyém is édesanyámé volt, ki meghalt. Komolyan mondod ezt, Pirkó? Komolyan apám. És megbocsátasz nekem? Megkérdés apám. Gyermek! Miféle különös színjáték ez? Mi ezt a szabad kérdezném? Talán honlátok kedvesek felelgyek kérdéseimre? Mindent elmondtam Pirkónak, és ő megbocsát. Mondj valami másra. Talán bizony még tőlem akarsz bocsánatot kérni, mert azt tudod ugye, hogy elsősorban ellenem vétettél. Valóban vétettem ellened. Sok kemény szó hangzott el közöttünk. De az, amire mindenek előtt bocsánatot kaptam, az ellenem való vétkem, aki már meghalt. Ellenem való vétet. Amikor elmentem, utolsó szaldomnak szólt, és amikor hazajött, őt hallom emlegetni, és a vétkedet ő lett. Igen, mert az vétek volt, Hanzi. Életem legsúlyosabb vétke, amit miattad követtem el. Miattam? Úgy, mert én vagyok a bűnoka. Nem, kedves Kármen, nincs abban semmi vétkes, hogy az életben maradók élnek és halottak meghalnak. Ez az élet törvénye. Csendesebben hallgat, csendesebben. Az élők joga volt még az övé is. De te betörtél ebbe a házba. Elraboltad tőle az édesapámat. Te bontottad meg őt. Neked semmi közöd ehhez a házhoz. Eredj! Eredj! Vagy úgy, szóval te ellenem szítasz, és ezt nevezett a bocsánatolásnak? Mindent elmondtam Pirkónak. És még a mennyei atya is megbocsátott. Természetesen ők is magad eljáródottak, és persze velem szemben. Kinek a szent ajkai által biztosított téged a bocsánat előtt, ha szabad kérdeznem. De ennek most már vége. Hanna, tudd meg, hogy a te vallásos fogoly Péter borította fel az otthonunk ékét, és ölöd meg az igazgató urat. Az ő szíve nem idézte meg elszolgatást. Ha most az igazgató meghal, te vagy a gyilkos a Hanna. Ne beszélj így, Hanzi. Hanna mentett meg engem ma éjjel. Szamárság. Rá minden esetre nincs szükség, azt már látom. Jó lett volna, ha egész értelmem maradok. De afelől bizonyosak lehettek, hogy ennek egyszer és mindenkor a véget adják. Halljátok? Milyen szép ez. Hallom. De nincs mit. Jó estét, igazgató úr! Hallottam a feleségétől, hogy nincs valami jól. Gyorsítsd, lelkész úr. Hanzi, nem kellett volna ilyen késő éjszaka ide erről lelkész úr. A lelkész úr a megfelsősült baráti készség. Beszélj ővel kell, hogy ő felvilágosodott bölcs ember. Nem szabad felizgatlan magad a szíved, nem bírja ezt a megászolgatást.
Jaj, de gyerek kedves már. Nem, maradjatok itt. Ezentúl nem szeretnék egyedül maradni. És csak ekkor is konfirmandusról lennékem. Jó estét írtam. Vagy jól tetszik, Hamlin kisasszony. Lassan már így kell szólítani. Micsoda nagy lány lett. Valóban jöttem. Igazán hálás vagyok önnek, lelkész úr, hogy ide fáradt hozzám ilyen késő éjjel. Azt hiszem, túl későn jött. Igen, de... Itt már van pap. Kollégám? Azt hiszem, gyülekezet a legjobb papja van. A munkáját már elvégezte. Ott az én papom. Önnek, lelkész úr, igen sok alkalma lett volna. Ám az én öreg szolgálóm elvégezte azt, amit önnek jóval korábban kellett volna elvégeznie. És amiből soha nem lesz semmi. De Károly, nem azért kértem ide a lelkész úr, hogy leckésztetik ezért most. Kérem, bocsásson meg a lelkész úr, kérem, nem mondom, hogy idegeizok el mindenre. Nyugodjék rá a folyón megtörténés. Lelkész úr, egészen meg kell mondanom az igazat. Vasárnapról vasárnapra ott ültem a szószék előtt, de sohasem jöttem rá arra, hogy feltétlenül meg kell történnie annak, ami velem ma éjjel megtörtént. Mire célozottak ezt? Hogy az ügyeket becsületesen és feltétlenül rendeznünk kell. Enélkül nem lett kapcsolatunk Istennel. És még, hogy a bűnös életből van szabadulás. Lelkész úr, én sohasem távoztam felébre. Jogtalan szívvel a templomból. Hirdesse az embereknek az igazságot. Ezt nem lehet csak így egy szóval elintézni. Nem, valóban nem. De ha a prédikációiból az igazság szól, akkor mindnyájan megtérünk, és egyenesen indulunk az örökké valóság felé. Talán nem alkalmas az idő most erről vitatkozni. Az igazgatónak nyugalomra van szüksége. Majd visszatérünk erre a témára, amikor jobban lesz. Az én erőmnek lassan a végére. Kaptam már üzenetet, hogy az életem még ezen az éjszakán befejeződik. De van egy kérésem a lelkész úrhoz. Ha a pokolsor fölött fogja az igét hirdetni, ne dicsérje az életem szép szavakkal. Erre nem tartok igényt. Abban nem lenne köszönet. Az életem kezdettől fogva mindvégig válságban volt. De mondja meg a barátaimnak, hogy az utolsó éjjel minden rendeződött. Bűnbocsánatot és békességet kaptam. Mondja meg nekik, hogy ne várják meg az utolsó éjszakát. Mondja meg nekik, hogy az élet legnagyobb boldogtalansága, ha Isten nélkül él.